Sanyi. A mi szerelmünkre nem lehet azt mondani, hogy szerelem első látásra, hiszen eltelt 7-8 év, mire egyáltalán az első randig eljutottunk. Akkor még nem tudtam, sőt igazából nem is sejtettem, hogy alig 3 év múlva már a mennyasszonyod leszek. Amint igazán megismertelek, tudtam, hogy többet nem szeretnék nélküled eltölteni egy napot sem. Csodállak azért, hogy ilyen intelligens és talpra esett vagy, és hogy mennyit dolgozol a céljaidért, céljainkért. Köszönöm neked, hogy mindig türelemmel fordulsz hozzám, még akkor is, amikor a határaidat feszegetem. Köszönöm, hogy mindig támogatsz a fejlődésben, segítesz és mellettem állsz. Tudom, hogy az elmúlt pár hónap iszonyatosan intenzív, stresszes és kimerítő volt mindkettőnk számára, de most elengedheted ezeket, ez a mi napunk rólunk szól, és arról, hogy egymást választjuk az életünk hátralévő részére, és együtt visszük ezeket a terheket. Azt is tudom, hogy még nagyon hosszú az élet, amit együtt fogunk leélni, de én azt kívánom, hogy minden egyes nap azt érezzem irántad, amit ma érzek itt állva veled szemben. Szeretném, ha ez lenne az a pillanat, amire visszagondolnánk, amikor nem látjuk a fényt az alagút végén, hogy ez legyen az az érzés, ami miatt mindig visszatalálunk egymáshoz. Fogadom, hogy mindig melletted leszek, bármi is történjék. Ígérem, hogy minden tőlem telhetőt megteszek azért, hogy mi, mint egy család, épüljünk és fejlődjünk. Végül pedig kívánom, hogy ez legyen az a szerelem, ami életünk végéig tart, mert egy napot sem szeretnék eltölteni anélkül, hogy te ne lennél a része. Jelenti-e Báti Csenge, hogy az itt jelenlévő Farkas Sándor Attilával házasságot köt? Igen. Csenge. Először is köszönöm neked ezt az elmúlt 3 nagyon tartalmas évet. Voltak nagyszerű és kevésbé jó időszakaink, viszont mindig nagyon hamar túl tudtunk jutni a nehézségeinken, és ígérem, hogy részemről ez így is marad azután is, miután összeházasodunk. Pár éve még szerettem egyedül lenni, aludni, most azonban mindig hiányzol, ha valamiért nem vagy mellettem. Gondoskodó vagy, imádom a főztödet, még akkor is kiteszel magadért, ha későn, fáradtan érsz haza. Viszont, ami talán a legfontosabb, hogy önmagam lehetek melletted. És jól kiegészítjük egymást. Olyan még nem volt, hogy hosszú ideig rágottunk egy problémám, vagy fontosabb kérdésem. Fogadom, hogy mindig vigyázni fogok rád, főleg amikor alszol. Bármekkora rumlit is csinálsz, hogy bármennyire is leszel feszült, megpróbálok türelmes maradni. Ígérem, hogyha fáradtan, rossz kedvűen jössz haza, én mindig felvidítalak. Fogadom, hogy meghallgatom a tanácsaid, és alkalmanként még meg is fogadom őket. Úgy gondolom, ahogy eddig is, ezen túl is előre fogjuk vinni egymást az életben, és végezetül ígérem, hogy egész életünk során szeretni foglak, és számíthatsz rám, hogy elérjük az akár egyéni, akár közös céljainkat. Szeretlek. Kijelenti-e Farkas Sándor Attila, hogy az itt jelenlévő Báti Csengével házasságot köt? Igen. Rengeteg közös élményünk van az elmúlt 12 évből. 17 éves hülye gyerekek voltunk, most 29 éves hülye gyerekek vagyunk. Csenge. Örülök, hogy Sándor téged választott. Úgy gondolom, jól kiegészítitek egymást, kellően figyelsz rá, ahol tudod, segíted, figyelmes vagy és támogatod mindenben. És őszintén remélem, hogy egész életünkben végigkísérjük egymást, mint barátok. Örömmel vagy nehézséggel találjuk szembe magunkat, én mindig itt leszek nektek. Azt szeretném kérni tőletek, hogy figyeljetek és vigyázzatok egymásra, legyetek türelmesek és tartsatok ki egymás mellett. Make them stop and stare as I zone out. Your club can't even handle me right now. Watching you, watching me.
make me pose. Came to party till I can't no more. Celebrate cause that's all I know. Tip the groupies taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do it big all over the globe. Yeah, I said it, don't tell it. Confetti, who ready? I'm ready, you ready? Let's get it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. Put your hands up, put your hands up, The club can't even handle me right now. put your hands up, put your hands up, put your hands up. You got me watching now, got my attention now. Got everybody in the club wanting to know now. I am a ladies man, come be my lady and we can both song. Bring your body and let me switch up your atmosphere. Take you out of the club and up in my new lid. Fly you around the world, you on baby girl. Are you ready?